A templomot valaha dühötten ócsárolták, mert építője Hiseg, szakítva a hagyományokkal, megváltoztatta az alaprajzát. Ismertük azt az építészt, és kedveltük is, noha meglehetősen kicsapongó volt. Filmszínházunk bemutatja a Szeszélyes nyár című filmet. Ez a nyár valahogy szerencsétlennek tűnik nekem. Melyik hónapra számíthatunk, ha még a június sem alkalmas rá, hogy egészségünkről és testünk tisztaságáról gondoskodjunk? Hé, uram, fedj el már a férfiasságát! Világosan látom a combjai közt. Ki oltotta magába ezt az erkölcsöt? Ne háborogjon már, atyám! Tisztes okból tettem le a nadrágomat, a bőr ugyanis igényli a levegőt, lélegezni kíván. Bizonyos egészségvédelmi szempontokat oltottak belém, és én rendületlenül tartom magam azokhoz. Ha csak a múló porhüvelyre gondol, elszalasztja az örökkévaló dolgokat. A könyv, amelyet magammal hoztam, ha figyelmére méltatná, eszébe juttatná, hogy mi a maradandó. 2000 éves, őrnagy, ide figyelne egy percre? Kanonok! Az őrnagy nem olvasta a könyvét, és nem is fogja elolvasni, még ha öregebb lenne is. Mert vajon miért hinne abban, hogy az öregebb szamarak jobban iáznak? Ő horgászni jött ide, maga meg a kiáltozásával elűzi a halait. Dehogy. Társalgásukon bizonyos elfogultság érződik. Ha nem is elég nemes, mindazonáltal megengedhető.
mert az elfogultság a szenvedély visszatükrözése. És ugyan van-e igazi fenség az örök kékék bolton és a szenvedélyen kívül? Az égről tett megállapítása kissé elhamarkodott. Június viszonylatában mindenképpen az. Nem is érdemel jobbat, hisz órák óta egyre csak szitkozódik. Nem engedhetem meg magamnak, hogy bosszúságomnak szabad folyást engedjek. De szívem szerint, uraim, nagyokat káromkodnék. Ha nem hangerővel próbálnák egymást meggyőzni, itt-ott talán hasznomat vehetnék. De megítélésem szerint önnek elégtétel az, ha öné az utolsó szó. Jobb az utolsó szó, mint az utolsó döfés, mert nekem aztán... te csak lopod a napot. Elvont dolgokról folytatunk véleménycserét a kanonok úrral. Értem, holmi ostobaságokon veszekeztek olyan hévvel, mintha pénzről volna szó. Az uram rengeteget locsog, és ezt 17 éves koromtól kell elviselnem, mert ilyen fiatalon mentem én hozzá. Pedig különb házasságot is köthettem volna. De Antonyin megverte a kérőket, birtokába vette a kulcsokat, amelyek épp illettek az ajtómba, és addig zaklatott, amíg meg kellett tartanunk az esküvőt. Most mondja meg, őrnagy, hogy ezek után hogyan tarthatnám becsben az ön királyait, a kanonok könyvét és saját egészségemet. Mi tagadás? Antonyin nagyon szerelmes volt, és nagyon egészséges. Fogadni mernék, hogy a fiúk megérezték, mikor megverte őket. De azóta... Na jöjjön, átviszem. Az a kettő egy szót se fog hallani. Bizonyára már is fegyverekről mesélnek egymásnak. Volt egy bizonyos orgonista, aki egyik Zsoltárt a másik után énekelve csipkedte a combomat. De nem hinném, hogy az ő találékonysága vetélkedhet az ön mesterségbeli tudásával, mivel hogy ön oly sokat tanult életkoráig. Jaj! Jaj! Mi abban a korban vagyunk, mikor már nem kiabálnak teletüdőből. És amikor már elmehetünk egy kerítés mellett anélkül, hogy annak átugrása megkísértene. A kanonok természetellenes ösztönökkel rendelkezik. Mi közöm hozzá? Engem nem érint. Ön, kedves őrnagy, veszedelmes ember. Baljósan villogó tekintetével arra az őrmesterre emlékeztet, akit ifjabb éveimben elég bizalmasan ismertem. Segítsen nekem! Nagy svihák volt az az őrmester, és épp oly kötekedő, mint ön. Felajánlottam neki mindent, amit megfelelőnek tartottam indulatai lecsillapítására. Ennek ellenére csak csavargatta a gombjaimat, miközben egyik flaskát a másik után ürítette. A trénnél szolgált, ellentétben önnel, aki tüzérezrednél szolgált, és nem hordott vörös nadrágot. Annál is kevésbé, mert vörösbugyogóban csak a bugris ezredek díszelektek. Bugris? Először hallok ilyen véleményt róluk. A verekedéshez viszont értettek. Elnézést, asszonyom, de az ön férje, akinek tisztelettel tartozik, már csak azért is, mert kiemelte önt a külvárosból. Ha jól tudom, nem szolgált sem a trénnél, sem a tüzérségnél, hanem utász volt. Na és aztán, mintha én nem tudnám, hol szolgált. Ha vitától találjon ki valami mást, és a mester eldöngöli. Bolond az, aki a múltnak él, és nem élvezi a jelent. Együnk, igyunk élelmet ide. Zsíros sajtot, vadat, szárnyast, bárányt. Mindent, ami élve születik, és ami tojásból kell ki. Ide mindent, ami érlelt, ami megtermékenyítetett, és mindenfajta hüllőt, amelyeket kulturált országokban fogyasztanak. Ide velük. Dél van, a föld megfordult, és ilyenkor van az evés ideje. Ön falánk lett, őrnagy, vagy pedig szószájt jár. A fogát vagy a nyelvét akarja mutogatni. Nincs kedvemre, ha sokat beszélnek. Nincs kedvére. Hisz még csak most kezdtük. Rossz az életrendjön, túl sokat gondolkozik.
még evés közben is, és ez is egyik fajtája a falánkságnak. De kérem, miért kezd itt újabb vitát? Mert ragaszkodik a rossz szokásaihoz. Ha én 5 percnél többet töltök a vízben, ön minden erejével kipróbál rángatni. Nos, figyelmeztetem, hogy a tévedések, amelyekben ön fulladozik, rosszabbak, mint a víz. Hol lehet az ecet? És a só? Emlékeznek, hogyan sózogattuk a régi időkben a zsíros pirítóst? Hát igen. Ó, az itáliai hadjárat. Tudják-e, miért vesztettük el az első csatát Piavénál? A hadseregnek ugyanis nem volt edénye. A bort marokból kellett inni. A katonák szoronnyal nyitották meg a hordókat szépen alul, hogy a bor sugárban jöjjön ki. Ennek következtében a pincéket elöntötte a bor, és néhány ezred bennük fulladt. Nem gazdaságos, uraim, a hordókat szoronnyal kinyitni. Ezáltal sok olyan nedű folyik el, amely fölöttébb alkalmas arra, hogy felpesdítse a szunnyadó bátorságot. Bátorság. Emeljen fel egy mázsát, őrnagy, és aztán beszéljen nekünk bátorságról. Ha! Előadhatok néhány verset, amelyek sem vágóhidakkal, sem teheremeléssel nem foglalkoznak, mégis meghódították a világot. Ne sípítozzon itt nekünk a fecsegő könyveiből! Csend! Fegyverrel a kezemben válaszolok önnek, védekezzék! Mit csinál őrnagy? Az atya belehal a félelembe! Jól van, jól van, jól van! Erőlködjenek csak! Majd én lecsillapítom önöket! A bátorság láng volt, de jaj, lankadt a kéz. Menjen a csudába azzal az ódák könyvével. És hullottak a bástyákról a büszke férfiak. Épeszű ember nem talál értelmet az elnyűjt soraiban. Dicső nemes halál. Távozzatok, ti lihegő írások, Az szótátjár álnokság az magyarázói, éltüket, akik vehett el kedvetek supás lelitnek habár az előírásos emlékezvén, a szív kantálásra. fájdalmasan dobog. Örök dicsőség néktek, bátor harcosok. Jöjjenek! Gondolkozás nélkül. Az atya és az őrnagy langyosnak nyilvánították a fürdőt. Ha szükségük támadna segítségre, rendelkezésükre állok. Az uram kelekótja. De tisztában van a jogaival, és él is azokkal. Ha valóban élne a jogaival, akkor csak ugyan mester lenne. De így csak Antonin. Valóban, Antonin, mivel én Katerina vagyok. Hurrá! Örömmel látom, hogy elsajátított egy kis logikát. Elmegyek. Tapasztalatom ugyanis, hogy valamelyik jó úszó mindig épp előttünk próbál vízbe fulladni. Legyenek erélyesek szükség esetén, és óvatosak, mivel kiskorúakról van szó. Őrnagyom. Ön oly vonzó jelenség, ahogy itt ül azzal a tisztes 50-es arcával. Csak nem kívánja, hogy ezek a nők elmenjenek innen, és hogy az én uszodám üresen maradjon estig. Csak nem akarja tönkretenni a vállalkozásomat. Azt hiszem, ön túlságosan bízik a türelmünkben. A türelem a jó hadvezér legfőbb erénye.
Árnostek bűvész vagyok, és tekintettel a komor égre, mivel délvidékről jövök... Kerül már olyannyira, hogy rövidesen kánikula lesz. Vetkőzzék csak, uram. Ön az, akiről tegnap óta az egész város beszél? Ön az. Ha jól hallottam, tűznyelő, és megjárta Párizst, meg Hollandiát. Igaz? Igaz, asszonyom. A bűvész mindegyforma. Mind fura bohókás, és cserepeket rákcsál a közönség előtt. És nyulakat rász ki a kabátjából. Látom, a beesett mellkas nem fosztja meg a bűvészeket önbizalmuktól. Ez az öltözék nem fürdéshez való. Túlságosan pajzán. Nem látják, hogy a trikó alatt hogyan domborodnak az idomai? És hogy a trikó rózsaszín. Rózsaszín a malacok színe. Ha a rózsaszín a malacok színe, akkor a szürke a tudósoké és a fekete a patkányoké. Szeszélyes ez a nyár. Tegnap esett, és ha nem tévedek, ma ugyancsak esni fog. Hollandiában is ilyen rossz az időjárás? Valamivel jobb. Bár vasárnaponként ott is esni szokott. Nos, a mutatványaim bár lényegükben testiek, bizonyos mértékben lelki jellegűek is. Eltüntetek dolgokat anélkül, hogy észrevennék, hogy hová tűntek. És mindezt egy mozdulattal, amelyet hosszas magamba fordulás útján sajátítottam el. És most megmondaná, uram, hány óra? Dermesztő hideget érzek a koponyámban, és hangokat hallok, amelyek hasonlítanak a karácsonyi harangokhoz. Mert ez az óra hideg fényével megfagyasztotta, és felforgatta azt. Hű, a koponyájában volt az az óra. A mutatványa kielégítő, és rászolgált a fizetségre. Hogy ilyen eldugott helyen is akadnak haladó férfiak. Művészetemnek gyakran adóznak olyan dolgokkal, amelyek sajnos nem ehetők. Az emberek bizony gorombák. De adja vissza az órámat. Különben arra csábít, hogy én is goromba legyek. Az idő repül, nincs hatalmam megállítani. Van szerencsém meghívni önöket az előadásunkra. Lányok, humor, látványosság. Katonáknak féláron. Armastek úr takaros legény. Észrevetted zavarát és pironkodását, mikor az őrnagy olyan otrombán kínálta meg? Talpra esett ember, az tény. Jócskán evett, és nem fizetett se azért, se a belépőért. Azt hiszem, a maga ördöge, atyám, most bármelyikünket a villájára szúrhatna, látva azt, hogy tetszenek nekünk a nők, és egy bűvész boszorkány konyhájához igyekszünk. Ugyan mi jut eszébe, Antonyim? Nincs ördögöm, s az ördögnek nincs villája. Átkozottul kevés szép lány van, de azért akad. És mind ért a saját hangszeréhez. És mind itt van jelen. A mindenit annak a csibész bűvésznek. Telekürtölhette a várost a művészetével. Különben hogy lenne ennyi ember itt? Csendesen élek, nem bírom az izgalmat. Hát nem gyönyörű. Mindene.
Tudja, mit majd, ha ideér hozzánk, megkérjük, hogy vegye le azt az állarcot. Kopárak ezek a fák, nem terem rajtuk gyümölcs. De urrá tudunk lenni a természeten. Uraim, készítsék elő pénzüket. Suttogni rossz szokás, amelyet az erkölcsnevelő könyvek elítélnek. Méltán korholja e szokást a katekizmus, és azóta óvakodik is mindenki suttogva beszélni, kivéve a templomban és a nyilvános helyeken. Elég. Úgy látom, a kisasszony siet, és nem ér rá válaszolni. Akar fogadni, atyám? Vagy ugyanúgy megcsinálom minden felkészülés nélkül? Psz. Psz. Mértékkel, uram, ráfizethet. Fogadjunk, hogy nem a saját orra után megy. Mert valahogy mindig elhajlik hol jobbra, hol ismét balra. Önből az irigység beszél, mester. Vagy tökéletlennek találja a mutatványát? Ha ő nem mutatványban tökéletességet keres, nincs mit mondanom.
Sötét éjszaka van. És egy csomó semmire kellő valószínűleg kedvet kap a takarókra, törülközőkre és a többi fürdőkellékekre. Tanácsos hát, hogy az öltözőben töltsem az éjszakát. Majd elnyúlok a fekhelyen, amely ugyan kemény, de se baj. Úgyis virrasztani akarok. Kinyitni! Azonnal nyisd ki, te szégyentelen szoknyabolond! Átkozott legyen ez a helyzet, amelyben semmi más nem jut nekem, csak sérelem és gyalázat.
A legderekabb legények között válogathattam, és kit választottam? Egy mamlaszt, aki a forró kályhát szereti, aki idegen kamrákba jár torkoskodni, bár otthona tele van édességgel. Nagyisten, isznak bent, uraim? Ön van itt, őrnagy úr? Vagy ön, kanonok úr? Mire vársz? Rohanj! Hozzanak a szerencsétlennek meleg tejet és száraz ruhaneműt. Majdnem ott veszett az orsában. Kihúztam a folyóból egy szerencsétlen kislányt. Nem lehetett több 20 évesnél, az utolsó pillanatban ugrottam utána. Az beszélik, Anna volt az a cirkuszi kocsiból, és ön a füzesen át üldözte őt idáig. És hogy az a szerencsétlen kislány kénytelen volt a vízbe vetni magát, hogy megmeneküljön a szégyentelen ajánlatoktól. Mindenkinek jól jön egy vidám barátnő. Tudjuk ezt. Apró fülecskéjük, rózsaszín szájacskájuk. Hát igen, ismerem ezt. De az idő múlik, és a dolgok feledésbe mennek. A nők ostobácskák. Soha nem voltak részesei a nagy dolgoknak, és nem ismerik a lelki gyönyöröket. És meg tudnak rontani ősi családfákat nemes ivadékaikkal kereszteződve. És betöltik a földet betétkönyv olvasókkal. Hajnalban elcsíptem egy lányt az ágyában. Hát nem volt csurom vizes? Megáll csak. Mindent hallottam. Hallottam a víz locsanását, a bűn után, atyám, és most már világos előttem. Becsaptak, bevizezték az ingét és az alsó nemét. Ugyan nézzen az urára. El tudja képzelni, hogy ez a mamlasz ilyen szép lányt meg tudna nyerni magának. Csak ugyan felismerte benne a cirkuszos Annát? A kanonok kételje indokolt. Inkább valami gombaszedő vénasszony lehetett. A férje valóban erkölcstelen volt, de most már öreg ember. Én tudom a legjobban, milyen öreg. Nagyon is. De az a lány nem a gombaszedőktől volt, hanem a kocsiról. A kanonok úr ráhibázott. Anna volt az. Nálunk nem henyélnek. Hazám, nálunk nem henyélnek. Ász. Nagyon hasonlít azokra a tyúkokra, amelyek a maguk udvarában kapirgálnak. Ezek az érett kor nagy és sajnálatos tévedései.
A szerelem ez, amely egy bizonyos riasztókor küszöbén jelentkezik. Látom Moledde tisztességes nőmet, milyen nehéz szívvel vágja le ezt a tyúkocskát, és milyen pironkodva hozza szatyrában Árnosteknek. Tudomásul veszem, a szemem serebben. De szeretnék biztosítékot arra, hogy ez az új szerelme erős és időtálló. Menjetek hát, menjetek szerelmesek, kéz a kézben, és az Istenért vissza ne gyertek többé. De jó is hármassával számolni a napokat, és várost város után elhagyni. Milyen szép tüzet varázsolni, és kiskerek labdákkal játszani szerte széles világban. De szép élet. Lámpák, bűvés sipka, kifeszített kötél. Istenem, de szép. Az éjszakák pompásak, és a nappalok egy vasat se érnek. Mitől van ez? Nyilván attól, hogy ön bűnös lélek. És ez a rossz nappali időjárás az ég büntetése. Ördögöt. Voltak idők, kanonokom, amikor éjjel-nappal vétkeztünk, és mégis sütött a nap. A két nem vonzódása régebről való, mint a sziklák és a tenger. És az özönvíz korán sem ezért jött, de nem ám. Önkanonok sose érez ingert bizonyos részvállalásra, hogy érintkezzék ezzel a teremtő erővel. Elvégre ön mégsem kártauzi szerzetes. Drága Antonin úr, el nem mondhatom, milyen hálás vagyok a segítségéért. Ön igazán gyengét, finom lélek. Nem lett semmi baja? Nem kapott náthát? Nem, hála a teának és a gondozásnak, amelyben felesége részesített. A feleségem vad és felháborító dolgokat fecseg. Maradjon ő Árnostek mellett, de maga ne menjen vissza. Árnostek középszerű bűvész, de kiváló gyámapa. Ez aztán az igazi bűvészkedés. Katerina játszik a kíntornán, Anna tányéroz, és mindkettő Árnostek kocsiján tartja a szemét. Félek, hogy ez a bűvész az ördögöt szolgálja. Gyakran kételkedtem az ön épeszében, és kételjeimet igazoltnak látom. Hogyan tréfálkozhat azon, hogy megszökött a felesége? Kedvem lenne megnézni, hogy ágyaz magának Árnostek, hogyan helyezi el a két nőt. Mert nekem úgy tűnik, hogy kicsi a kocsija, és nincs benne 3 fekhely.
Jobb későn, mint soha, ugyanis már első nap oda kellett volna adnom magának ezt a könyvet. Tényleg? Igen, Annácska. Szép elbeszélések vannak benne, és néhány szemérmes szerelmi történet, amelyekben kedvét lelhetné. Kis türelmet kérek, csak megforgatom a halat a serpenyőben, a vacsorán. Merőben felesleges ceremónia. Az a hal úgy sem lehet friss. Különben sincs péntek. Akkor már is ajtót nyitok. És ön majd forgatja a halat a tűz felett. A szerelem művészete. Szeretni és szerettetni a legnagyobb boldogság. Tudja, mitől töklik a lejjel. És megrácsi! Jó, a nőjem, mit? Az ágyamba való asszal. Nagyon jó nő! Gyertek ide! Adjunk neki! Jó! A törvény nevében! Mit csinál maga itt? Úgy komár! Reggel elnéztem hozzá. Beszakadt a fülcimpája. Feldagadt a képe. Olvasgatott és vígan volt. Bűnbánatot lenne illő mutatnia, és ostorral sanyargatnia magát, ahogy azt a rendes kolostorokban tették. Hisz szerzetes. Nem. Figyel, felesleges ilyen ártalmas dolgokat ajánlgatnia neki. Meglakolt ő már a tettéért. A fülcimpája csak egy kis bőrdarabkán lóg. De gondolom néhány öltéssel megmenthetnénk a számára. Hozza hát a tűjét.
Az orvos elpletykálna a kocsmában, hogy az önfüle nem az Anyaszent Egyház tanainak védelmében hullott el. Jobb hát a történteket elhallgatni és magát Antoninra bízni. Gondolom nem kell dicsérnem Antonint, hisz úgyis ismeri ügyes és kíméletes kezét. Antonin Dóra kiváló ember. Szolgálhatok önöknek borral, uraim? Kis szeszt kérnék. Vagy talán inkább egy fazék forró vizet, hogy szerszámomat a rárakódott kosztól megtisztítsam. Ismerik álláspontomat a nőkről, és hogy beszakadt a fülem, azt ne vegyék olybá, mintha nézeteim megváltoztak volna. Visszamentem Arnostek kocsijához, és beszédbe elegyedtem Annával, aki épp vacsorát készített. Halat sütött. Ön is evett belőle? Megkóstoltam egy csipetnyi sügért, abból, amit ön fogott ki tegnap az orsából. Tartsa meg a gyalázkodó meséit. Mi értelme? Tudom. Csak bátran, vidáman, kanonok úr. Tartsa ide a fülét hősi elszántsággal, és ne káromkodjék, mert az idegesít. Ó, te parázna költészet! Ó, te megáltalkodott irodalom! Mikor foglalkoztok végre egyébbel is, mint a bordélyokkal? Mikor fordítjátok figyelmeteket a nemes polgárok erényeire? Mikor találok könyveitekben legalább egy oldalt az adásvételről, a hazaszeretetről, a szarvasmarhák értékesítéséről és a talajnemesítésről? Mikor lát már napvilágot egy verses kötet a testi erőről? Az agitációs szempontokról és az osztályrétegeződésről? Vagy messze még az az idő? Gyakran hallottam önt verseket mormolni, amelyekben semmi tanulság nem volt, csak a szakember habzószájú kegyetlensége érződött belőlük. Aki az éhséget és a feledést hirdetve új és érthetetlen szépséget ígér. Az őrnaggyal együtt úgy vélekedünk, hogy ez disznóság. Akárcsak az, hogy ön sose beszélt velünk nyíltan, és erkölcse odáig süllyedt, hogy verekszik is. Hát igen, sebet ejtettek rajtam, és önbe varta. Az is igaz, hogy könyvekkel sétáltam az Orsa partján. Shakespeare, Rabelais és Cervantes. A fejemet is feláldoznám értük, mint ahogy majdnem a fülemet Annáért. Mi édes és dicső csatában halni meg. Csak hogy a költők rendszerint rossz katonák. A mesternek igaza van. Most nézzék, uraim. A távolság mércéje a bolyongás. A bőségé az éhség, és a játék szüli a tettet. Mert ön őrnagy nem gondolja, hogy mindaz, ami létrejön, olyan merész és játékos elmék szüleménye, melyeket sem könyvek, sem más hasznosságok nem foglalkoztatnak, és így ráérnek meglepő sorrendbe rakni a dolgokat. Figyelem, Antonin, hogyan változik a jelleme, hogy mégiscsak elismeri a költészet hasznos voltát. Hogy én kanonok? Ezt azért mégsem. Semmi hasonló nem áll szándékomban. Tudja, asszonyom, mikor Mühlhausenben voltunk, hófelhők gyülekeztek felettünk, hideg volt, a kocsiban a kémény nem húzott. Hát igazán sok rosszon ment keresztül.
De engedje, hogy megkérdezzem, ilyen körülmények között volt-e tisztaság a kocsiban? Mert ha az otthon takaros, elviselhető, sőt kellemes a tartózkodás benne. Kerítek majd néhány takarót és párnát is. Ezek a dolgok megszépítik a lakhelyünket. Elkelne egy szőnyeg is. Anna tenyérnyi lyukat égetett benne a cigarettájával. Épp tegnap róttam meg érte. Az a lány kész akarva rongálja a vagyonunkat. De bennem emberére talált. Elküldöm, még a cselédek felmondási idejét se várom ki. Ilyen időben Arnostek aligha fog kibújni a kocsiból, hiába is mennénk az előadásra. Látom, Antonin, hogy otthon akar maradni. Úgy véli, méltánytalanság érte, és ezen rágódik. Holott bizonyára nem első ízben kapott kort lánytól. Tegye túl magát rajta. Békéljen meg a kanonokkal, aki csak a gondviselés eszköze volt. Hát elfeledte már a sétáinkat az Orsa mentén, amikor a vadrózsa, kökény és szederbokok alatt a nedves földben gilisztákat kerestünk. A beszélgetéseinket, amelyekkel napjaink teltek. Azokat a bánatűző utakat, amelyek jól végződtek. Antonin, mindez újra visszatér. Állítom és kitartok amellett, hogy ez nem Annának való hely. Nézzem, milyen zavartan viselkedik, és milyen üres a tányérja. Feleségül kéne venni, mert nőm bizonyára kínozza őt. Kisasszony, szedje a motyóját és hagyja ott a kocsit. Anna, jöjjön hozzánk, vállalja el a fürdőmet és a kanonok könyveit. És mit csinálunk az őrnaggyal? Én megölöm a bűvészt, és börtönbe vonulok. Másszol le! Másszol le az Istenért, Arnostek úr! Jézus Mária, összetöri magát, aztán felkopott az álom. Megjárja, ha nem hallgat a jó szóra. No látja, most megvan a baj.
Vége a zsonglőrködés. Azért egy kúpot beszerzett. Úgy kell neki. Minek mászott? Tudják mit, uraim? Összegyűjtünk neki pár krajcárt, és veszünk rajta egy tyúkot. Hadd főzzön magának levest. Én, szomszéd úr, ellene vagyok, hogy valakit alamizsnával megalázunk. Látja, milyen igaza van? De uraim, Ebből aztán vehet. Szegényke. koldus szegény ember! Botot érdemelne a bitang, hogy nyugalom legyen. Ne lamentáljon. A partnerem nem szíveli se a halálugrást, se a bőgést, az idegenjelent. Vegye fel Árnostek trikóját, és előadást tartunk, mert kint már gyülekezik a nép, mint a felhő. Én a tisztes polgárasszony, aki óvtam jó híremet. Trikót öltsek, hogy Isten és ember előtt csalásban és szemfényvesztésben vegyek részt? Hát nem! Megszoktam, hogy tisztességes ház előtt üljek, és ott is fogok ülni, mert Antonin visszavár engem, és én nem hagyom őt cserben. Többször láttam szegényt itt ácsorogni, dúlt tekintettel, sápadtan, ziláltan, készen arra, hogy én miattam forgáccsá aprítsa ezt a kocsit. Igaza van. Ön kissé eltávolodott családi tűzhelyétől, és szenved ezért. De most már takarodjon haza, vagy eldöngetem. Ismertem valaha egy közmondást, amelyet hasonló megrázó körülmények között szoktak idézni. De sajnos mindössze néhány szóra emlékszem belőle, ami így hangzik. Aki sokat markol, az nem tudja tovább. Nem. De talán a kanonok. Dohnálkovával, amikor a Ferdinánd cirkuszban körtével a szájában táncolt. Néhányan túlzottnak tartották a leleményességét, szerintem azért, mert nem állt jól neki. Hatásosabb a száj csupaszon, díszítés nélkül. Ó, őrnagy. Igen. Anna nemes produkciójával, bemutatva az izomszálak feszülésének és összehúzódásának mechanizmusát, vigasztaló képét nyújtja azon akcióknak, amelyek a színház gyökereit képezik, dicsérve velük Istent, ki a testet saját mására alkotta meg.
Anna? Na végre, hol csavarogtál? Voltam az uszodában, majdnem ellepik az ágak és a levelek. Mi van veled, Antonyin? Ön ugyebár a holmiáért jött. Nagyon helyes, vigye csak, rakodjon, csomagoljon, hurcolkodjon. Kész vagyok megbocsájtani neked. Már eléggé megbűnhöttél hűtlenségedért. Hisz 3 napja tisztátalan, sivár otthonban élsz. Ízetlen ételeket eszel, és talán nem is alszol. Nem tudok rád tovább haragudni, Antonyin. Annál jobb, ha nem tudsz, hát ne haragudj. De ami a hibáimat illeti, azok javíthatatlanok. Ma láttam egy mosónőt térdig az Orsa vizében. A közelébe se jöhetett Annának. Mégis világosan éreztem, hogy nem javultam meg. Csöndet! Megengedem, hogy itt maradj, de hallgass a neved. Istenem, de szép ez.
Az ördögbe is majdnem a hölgyemet találta el. A hölgyét? Az ön hölgyét? Elment az esze, őrnagy? Nem, ön megy el, uram, és Anna itt marad velem. Legyünk kíméletesek fele barátaink gyengéi iránt. Kérem, ne vegye el az őrnagy életét. Minden rendben van? Ma reggel a tölgyfa sétányon a bűvész megsuhintotta pálcájával. Senkinek nem lehet több oka a panaszra, mint nekem, uraim. Mert tudják meg, hogy Katerina visszajött. Tudj Isten, de ez a nyár valahogyan szerencsétlennek tűnik nekem. Jak je krásné kouzlit ohně po světě. Magyar hangok. Márkus László, Suka Sándor, Miklósi György, Pécsi Ildikó, Pap Éva, Dégi István. Magyar szöveg Kálmán Éva, hangmérnök Bétin Viktor, szinkronrendező dr. Márkus Éva. A forgatókönyvet írta Václav Névelt és Jerzy Menzel. Zenéjét szerezte Jerzy Schust. Fényképezte Jaromír Sofr. Rendezte Jerzy Menzel.
A szinkron a Pannónia Filmstúdióban készült 1969-ben. Forgalomba hozza a Mokép.